fölvettem az egyik olyan ruhámat, ami egy ünnepi ruha. Hol szokott a lelkész ilyen ruhában lenni általában? Adél? A templomban, ugye? A templomban, ahol Isten tiszteletet tartunk, szokott a lelkész ilyen ruhát venni. Hát mi most itt vagyunk a tornateremben, a tornaszobában, de ez a tornaszoba kicsit átalakult közben, és most egy picit a mi templomunk lesz. Nem megyünk el a templomba, mert az messze van, hanem ez a kis tornaszoba lesz a mi templomunk. Fölvettem én is a templomi öltözékemet, és egy rövid Isten tiszteletszerű alkalomra jövünk össze. Látjátok, hogy itt van egy oltár. Mi van ezen az oltáron, gyerekek? Mi van ezen az oltáron? Mitől lett ez az asztal most oltárrá? Ki az, aki ezt meg tudja mondani? Értitek csak meg? Gréti? Látod Jézus kétféle formában is. Egyrészt itt van ezen a kereszten, hoztunk egy keresztet, egy felszörötet ide, és látjuk felnőttként, és látjuk ebben a Betlehemben. Mi van még rajta? Zorka? Egy gyönyörű adventi koszorú gyertyákkal, és még, ki az, aki még látja, hogy mi van rajta, Adél? Egy Biblia, egy nyitott Biblia, és elárulom nektek, hogy hol van kinyitva, megnézem. Lukács evangélium a 2. fejezeténél nyílt ki most ez a Biblia, Jézus születésének a története van itt leírva. Ezen az alkalmon az adventi időszakunkat lezárjuk, meg fogjuk nyújtani egy 4. gyertyát. Én azt kérem, hogy aki a villanykapcsolónál van, Zsolt, készítés kapcsolod a villanyt, és miközben elénekeljük a 4 verszakát az énekünknek, akközben meg fogunk nyújtani egy-egy gyertyát. Az első gyertya megnyújtásához majd a galamcsoportnak a homónéniét fogom kérni, hogy az első gyertyát segítsen nekünk meggyújtani, és mi pedig elénekeljük az első verszakunkat. Adventi himnök friss fejű át, lobog az első gyertyarán, karácsony vár a házban a föld, Isteni gyermeket köszön, újjong a szívünk, aranyul, nincs már messze az Úr. Írjuk a Halacska csoportokon innét. Ha zörget Jézus, jól figyeljen, betér a szíved ajtaját, ez lesz a második verszak. Adventi himnök friss fejű át, lobog már két kis gyertyarán, ha zörget Jézus, jól figyelj át, betér a szíved ajtaján, újjong a szívünk, aranyul, nincs már messze az Úr. Hajócsoportosokon jövünk a harmadik gyertyához. Múlnak az évek, életünk száll, de utunk végén Jézus vár. Adventi himnök friss fejű át, lobog már 3 gyertyarán, múlnak az évek, életünk száll, de utunk végén Jézus vár, újjong a szívünk, aranyul, nincs már messze az Úr. És az utolsó gyertyát, a 4. gyertya meggyújtására Ildikó nénit fogom kérni, az óvodáknak, iskoláknak az igazgatónéniét. Azt mondta Jézus, visszajön még, újjá lesz akkor föld és ég, így fog énekelni a 4. verszakban. Adventi himnök friss fejű át, lobog már két kis gyertyarán, azt mondta Jézus, visszajön még, újjá lesz akkor föld és ég, újjong a szívünk, aranyul, nincs már messze az
legyen, hogy amikor egy-egy csoportot szólítok, akkor adja át nekünk ezt az ajándékot. Most viszont meghívjuk azt a valakit ebbe a körbe, akiért itt vagyunk, és aki miatt megjelenjük az Úr Jézust egy imádsággal, összekulcsoljuk a kezeinkkel. Megkérjük az Úr Jézust, hogy legyen itt mi alkalmasan és Isten tiszteletünk. Úr Jézus, köszönjük neked, hogy ilyen sokan összegyűlhettünk ide. Köszönjük neked, hogy ez a kis tornaszoba most templom lehet, és mégis családias templom lehet, hiszen úgy vagyunk itt együtt, mint egy jó nagy család. Add, hogy tényleg ilyen szeretetben, békességben lehessünk együtt, és ünnepelhessünk együtt, és te legyél az, aki a középpontban vagy, aki megáldod a mi ünnepünket, és aki örömet adsz nekünk. Köszönjük, hogy meghallgatsz minket. Úgy tudom, hogy a Halacska csoport nagy csoportosainak van egy szép verse. A nagy csoportos verset szeretnénk kérni. Fölkapcsolhatjuk a villányt, hogy lássuk most egymást. Énekeljük el azt az éneket most közösen, ami erről a fénylő égi hercegről szól, a fényes adventi csillagról. Szép hajnal csillag Jézus ragyogja, mindegyiknek itt van a kis csillaga, ugye? Szép hajnal csillag Jézus ragyog fel, teljék meg szívünk tiszta fényedben. Adventi csendben téged várunk, jöjj Urunk Jézus, maradj nálunk. A csoportosoknak van valami ajándéka? Igen, mi egy olyan szeretett ajándékot hoztunk ide, amiben több minden van. Először kibontanánk az első ajándékunkat, álljatok föl galambocskától, és az angyalszág még a készítsd el Jézus. Jó? És elmondjuk azt a mondókát, hogy angyal, angyal, Mikula, nyolcszor meg egy fikula, irgum, burgum, parahin, ince, pince, te vagy kint. Felállított a karácsonyfánkat, és át tudjuk énekelni a kiskorát. Kis karácsony, nagy karácsony, kisülte már a karácsony, ha kisült már idevére, ha legyen meg melegére, jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog.
pengő, csing-ling-ling, lélökként távolni. Köszönjük szépen ezeket a szépségeket a galambcsoportosoknak, és a hajócsoportot is kérjük, hogy mondja el, és a hozott, és még a halakra csoportot is lesz majd egy képzője, nem felejtem. Egy éneket tesznek ajándékba. A kis Jézus megszületett, örvendjünk, elküldötte ő szent fiát, Istenünk. Betlehemben fekszik rongyos jászolban, azért van, hogy fényesség a városban. És egy verset hoztunk. Betlehemi gyalogút, Lukácsi Vilma verse. Út, út, rögös út, pásztoroknak csillagút, betlehemi gyalogút. Út, út, messzi út, három király célba jut, betlehemi gyalogút. Út, út, keskeny út, élő vizet ad a út, betlehemi gyalogút. Út, út, minden út, betlehemi gyalogút, betlehemi gyalogút, boldog, aki arra fut. Köszönjük szépen. Kérjük, hogy most a halasra csoportnak a maradék verse még hangozzon el. Itt van a svéd karácsony, élünk diót, friss karácsony. Mennyi finom csemege, kicsi szívet remege. Karácsonyfa minden ága, csillog, villog, csupa drága. Szép mennyei üzenet, kis Jézusra született. Azt mondja, igazából a picikéknek a verse, akik még nem járnak iskolába. Én kis Rózsa, gyenge rózsa, nem járok még iskolába, mégis tudom ezt a verset, a kis Jézus megszületett, játszolnak. Köszönjük szépen! Énekeljük el most azt az éneket, ami erről a gyönyörű karácsonyi éjszakáról szól, amikor tényleg megszületett az Úr Jézus, és mint egy kis rózsa levél ott pihet a jászolba, ó gyönyörű szép titokzatos ég. Ó gyönyörű szép titokzatos ég, végszerű gyermek, csönd rózsa levél, Istenként az édes Úr, jászolában megsimul, szent karácsony éjjel, szent karácsony éjjel. Hát kedves gyerekek, én azt remélem, hogy ezek a versek, ezek az énekek el fognak majd hangozni akkor este, amikor tényleg december 24-e Szenteste lesz, és a családdal összegyűjtünk a karácsonyfa körül, ahogy most itt összegyűjtünk a mi óvodai karácsonyfánk körül. És én azt is remélem, hogy ki fog nyílni majd a Biblia, és elolvassuk azt a történetet is belőle, vagy elolvassátok, ami ennek a karácsony estének a története. Én szeretném ezt most is elolvasni, és remélem, hogy segítetek nekem ezt a történetet átélni. Ki az, aki szeretne segíteni ebben, hogy ügyesen együtt olvassuk ezt el. Na, vannak egy néhányan, szerintem a többiek is fognak tudni segíteni. Két dolgot kell hozzá tudni. Az egyik számolni. Ki az, aki már tud számolni? Legalább 9-ig. El tudunk számolni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nagyon jó, nagyon jó. Erre lesz szükség akkor, amikor, nézzétek, erről a képről fogom elmesélni a történetet,
és majd több mindent meg kell számolni, miközben szól a történet. Most is 2 képet hoztam. Az első történet erről az útról szól. A betlehemi útról, hallottunk is egy verset erről, és bizony Józsefnek, Máriának hosszú útra kellett elindulnia. Nagyon izgultak, nagyon féltek, hogy mi fog történni ezen a hosszú úton. Bizony Mária, amikor elindultak, akkor elkezdett számolgatni magában. Azt számolta, amikor fölült a csacsira, hogy vajon mennyit kell lépni ennek a csacsinak, és minden lépésnél számolt egyet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Elég a 9-ig számolni. Nem győzni számolni a lépéseket, és csak lépegetett a csacsi, ment ezen a hosszú úton, és csak nem volt vége az útnak. Aztán Mária elkezdte számolni, hogy hányszor rúgja meg útközben a pocakjában őt a baba, mert bizony az a baba nagyon rugdosott, ahogy a csacsi ringatta őket, és csak számolta a rugdosásokat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bizony, hosszú volt az út. Mária számolgatott, és közben melegen tűzött a nap rájuk, és azért imádkozott, érjenek már oda minél előbb, nehogy a kisbaba előbb megszülessen. Számolta a kilométereket is ezen az úton, mert egy idő után már olyan sok kilométert megtettek, hogy meg tudta őket számolni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hát nem sokára, vagy nagy sokára megérkeztek Betlehembe. Sokszor 9 kilométert kellett megtenni. Megérkeztek Betlehem főutcájára, és körbenéztek, és végignézték a házakat, és sorba bekopogtak mindegyikbe. Bekopogtak az első ajtón, és aztán számolták az ajtókat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mindenütt bekopogtattak, és mindenütt ugyanazt a választ kapták a kérdésükre. Megszállhatnánk-e nálatok? Nálunk nincsen hely, teljesen teli vagyunk, egy gombostűt sem lehetne lejteni. Menjetek odébb a következőt, és ez történt minden ajtóban. Végül szomorúan álltak meg Betlehem főutcáján, és sehol nem kaptak szállást. Újra körbenéztek azon az utcán, újra József végignézte a házakat, és megszámolt, hogy mindegyikben voltak-e, és azt látta, hogy ott voltak az elsőben, és számolt tovább. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. És akkor észrevette, hogy ott a 10. ház, és oda még nem kopogtattak be. Gyorsan bekopogtatott ezen az ajtón is, egy fogadós, széles mosollyal az arcán nyitott ajtót. József bizakodni kezdett. Szállást szeretnék éjszakára. A feleségem nem sokára válaszult. Abban a pillanatban a fogadósnak az arca elszomorodott, elkomorodott. Ne haragudjatok, nálam már minden hely megtelt. Keressetek magatoknak máshol szállást. József viszont kérlelkezte. Kérlek szépen, keresd nekünk még valami helyet, biztos van még valami kis sarok. A feleségem nem sokára megszüli a kisbabáját. Fogadós már majdnem becsukta az ajtót, amikor meghallotta Mária sírását. Mi lesz a kisbabámmal? Elgondolkodott, és azt tudta szépen. Talán van itt még egy biztonságos meleg hely. Nem valami kényelmes, de legalább ott megszülethet biztonságban a kisbaba. Egy istálló lesz, itt hátul gyertek be. Be is mentek az istállóba, és ott helyezkedhettek el. És ezt látjuk ezen a második képen, ezt a kis szegényes szállást, ezt a szegényes istállót, ami egy olyan istálló volt, mint sok-sok más istálló. Teli volt mindenféle hangokkal és zajokkal. Nem volt benne semmi különleges, csak a szokásos zajok, hangok, amik egy istállóban vannak. Hát milyen hangok vannak egy istállóban? Például egy tehénnek a bőgése. Ott volt az a kis tehénke. Aztán volt egy kis barna csacsi, aki amikor megérkezett, a család izgatottan elkezdett hiázni. Aztán fönt a gerendán, ott rubaszott ki kis galambocska, ott kerestek maguknak menedéket, és szépen halkan húgtak ezek a galambok. Sőt, volt egy bárányka is valahol a sarokban, aki elkezdett végetni.
képzeljétek el, hogy ahogy megérkezett ez a kis család, a sarokban elkezdett eszezni a tókafa. Egészen csendben dörbement a hálóján. Milyen kis beszélés volt. Hát így érkeztek meg ebbe az istállóba József és Mária, elhelyezkedtek ezek között a hangok között, de a sok szokásos istállóbeli hang között egyszer csak valami egészen szokatlan csendült föl. Egy újszülött kisbabának a sírása volt. Kétségbe esetten zokogott ez a kisbaba. Egészen szokatlan hang volt ezekben az istállóban. Mária befolyálta őt, és elhallgatott ez a kisbaba, megnyugodott az édesanyjának az ölében. Az a kisbaba volt, ez a kis Gábriel angyal, aki ott van most is az istálló mögött, megígért Máriának, hogy meg fog születni. Egyáltalán nem volt szokásos kisbaba. Ebben a szokásos istállóban egy egészen szokatlan újszülött volt Istennek az egyetlen fia. Amikor megszületett ez a kisbaba, a tehén bődült egyet, igen, a szamár riházott egyet, a bárányka végetett egyet, és a pókszíj csendben kisnesszel visszaszaladt a hálója közepére. Egyszerű istálló volt, olyan, mint az összes többi, de volt benne egy nagyon szokatlan kisbaba, az Úr Jézus, az Isten fia. Hát ő miatta vagyunk most itt, mert ő megszületett, azért született, hogy átérezzük az Istennek a szeretetét, hogy ezt töltse be a mi szívünket, és ez legyen a mi legnagyobb ajándékunk ezen az ünnepen. Ezt ne felejtsétek el, gyerekek, amikor összegyűlök majd karácsony este, hogy a legnagyobb ajándék Istennek az ajándéka. Az a szokatlan kisbaba, aki ott az istállóban sírt föl. Én azt szeretném, ha most összekulcsolnánk a kezünket, és szép csendben elmondanánk az imádságot, és megköszönnék Istennek ezt a nagyszerű ajándékát. Mennyire köszönjük neked, hogy te adtad a legnagyszerűbb ajándékot nekünk az első karácsonyon. Köszönjük neked, hogy az Úr Jézus mi is befogadhatjuk a mi szívünkbe, ahogy ezekben az énekekben, versekben is elhangzott, hogy szeretnél nálunk is szállást találni. Kérünk, segíts nekünk, hogy ott lakhass a szívünkben, és így megteljen a szeretettel, örömmel, békességgel a te ajándékaiddal. Köszönjük neked, hogy ezt az ajándékot nekünk is adod, köszönjük, hogy tovább adhatjuk másoknak. És kérjük, hogy hallgass meg minket, amikor közösen elmondjuk azt az imádságot, amit a te fiattól, az Úr Jézustól tanultunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a rossztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége legyen és maradjon velünk. Ámen. Kedves gyerekek, én ajándékul egy olyan éneket hoztam, amit talán néhányan ismernek már. Azt szeretném, hogy mindenki járjon föl ehhez az énekhez, hogy el tudjuk tudatni ezt az éneket. Jó? Úgy kezdődik ez az ének, hogy pásztoroknak lábát ad nekem. Ki az, aki ismeri ezt az éneket? Valaki már ismeri? Na figyeljetek! Próbáljuk meg leutánozni a mutogatást. Olyan ajándékokat kérünk Istentől, amik valahogy részesei ennek a történetnek. A pásztoroknak a lábát, és szépen finoman menetelni fogunk. Nem látszik a Luther kabátomtól, de így valahogy jó. Nem topogva, de menetelünk. Pásztoroknak lábát, ti is meneteljetek egy kicsit, ahogy sietünk a jászol felé. Úgy. Napkeleti bölcseknek a kezét, hogy a szívünk kincsét oda tudjuk tenni az Úr Jézus jászolához. Aztán kérjük majd az angyaloknak a hangját, hogy vigyük a drága örömhírt mindenkinek. Kérjük Máriának a szívét, egy szívet rajzolunk, hogy egészen az Úr Jézusé tudjunk lenni. És aztán karácsonynak boldog ünnepén egy kis karácsonyfát tudsz mutogatni? Nekem volt. És karácsonynak boldog ünnepén nem kérek más ajándékot én,
végén. Add meg nékem, édes Istenem, szeretettel, egy ilyen szívet tud mindenki mutatni, ugye? 2 ujjal is, vagy 4 ujjal is lehet, meg az összes. Szeretettel teljen meg szívem. Na így néz ki a lélek, és úgy szól. Pásztoroknak lábát nekem, siethessek hozzá sebesen. Napkeleti bölcseknek kezét, szívem kincsét hadd tegyem elé. Angyaloknak hangját, hogy vigyek, drága örömhírt mindenkinek. Máriának hűséges szívét, hadd lehessek Jézusom tiéd. Karácsonynak boldog ünnepén, nem kérek más ajándékot én. Add meg nékem, édes Istenem, szeretettel teljen meg szívem. Elénekeljük még egyszer, most már mindenki. 12. Megszámoltatod, hány mutogatás van benne? 12 pont adja, amennyi tanítvány, ugye? Hát ez biztos nem véletlen már. Köszönöm, mert én ezt még soha nem számoltam meg. De így most már tudjuk, hogy 12-nek kell lenni. Ha valaki csak 11-et mutat, akkor valamelyiket elfelejtette, jó? Úgyhogy figyelj, még egyszer énekeljük az egészet, jó? Hogy? Pásztoroknak lábát ad nekem, siethessek hozzá sebesen. Napkeleti bölcseknek kezét, szívem kincsét hadd tegyem elé. Angyaloknak hangját, hogy vigyek, drága örömhírt mindenkinek. Máriának hűséges szívét, hadd lehessek Jézusom tiéd. Karácsonynak boldog ünnepén, nem kérek más ajándékot én. Add meg nékem, édes Istenem, szeretettel teljen meg szívem. Nagyon ügyesen szól ez a lélek. Foglaljatok helyet, és azt kérem, hogy 13 a helyet foglalásra. Ildikót írni. Nagyon köszönöm, hogy itt lehettem ezen a karácsonyi ünnepségeteken, és kis angyalkával, amelyik csendesen elaludt a harang tetején, végighallgattuk, és köszönjük szépen és sok-sok ajándékot, amit a tőletek kaptunk, szép énekeket, verseket, és nagyon sok szeretetet. Tudja, hogy még hányan kell addig aludni, hogy otthon is megjöjjön a Jézuska. Feltétlenül már voltak meg a 14 hetet alszunk, és addigra otthon is felébrednek az angyalkák, és minden gyereknek sok-sok szeretetet, és nagyon ajándékokat is hoznak. Kívánunk nektek nagyon szép karácsonyt, csillagszórósak, mézes karácsonyok, és imádsággal teli boldog áldott ünnepeket kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen, és az alkalmunknak a végén most énekeljük el azt az éneket, amivel majd útra kerülünk, a fényes égi csillag ragyogva egyre ki, hát keljünk gyorsan útra. A fény